Mint ismert, a héten megszavazta a parlament, hogy a hatóságok elaltathatják azokat a kóborkutyákat, amelyeket a begyűjtésüktől számított 14 napig nem fogadnak örökbe. Antal István is üdvözölte a döntést, viszont azt mondta, a jogszabály végrehajtásának módja még kérdéses. A képviselő az elmúlt hetekben nagy port kavart Verespataki bánya nyitással kapcsolatban is kifejtette álláspontját. Közölte, az RMDS ebben a formában nem fogja megszavazni a tervezetet, külön törvényre egyébként sem lenne szükség. Ide tartozik, hogy a szenátus jogi, valamint területrendezési és környezetvédelmi szakbizottsága elutasította azt a tervezetet, amely a Verespataki aranybánya beruházás megnyitásához szükséges intézkedéseket tartalmazza. Az RMDS csoport elsősorban az ellen van, hogy ide nem lett volna szükséges semmiféle törvénytervezet, mert a jelenlegi bányatörvény, a jelenlegi környezetvédelmi törvény és a kisajátításokról szóló törvény megadja lehetőséget a kormánynak, hogy döntsön. És ne hárítsa át a parlamentre felelősséget, mert ugyanakkor, amikor 2000-2004 között a PSZD kormányzott, az akkori miniszter már megoldhatta volna, ugyanis már 5 éve folyt az egész kérdés, és akkor ő áthárította a felelősséget a parlamentbe, és azóta folyik ez az áldatlan vita. Most minden elem adott ahhoz, hogy a kormány döntsön. Az úgynevezett Verespatak törvénytervezetet a kormány terjesztette a parlament elé augusztus végén, de a Szociálliberális Szövetséghez tartozó liberálisok hétfőn bejelentették, hogy nem támogatják a cián technológiás bányaberuházást. Ezt követően Viktor Ponta miniszterelnök is kijelentette, hogy ilyen körülmények között a parlament el fogja utasítani a tervezetet. A miniszterelnök arról a szándékáról is lemond, hogy egy parlamenti különbizottságot hozzanak létre, amelynek az lett volna a feladata, hogy széleskörű társadalmi vitát folytasson az érintett felek bevonásával. A tervezet ellen országszerte tüntetnek a beruházást ellenzők, egyébként kedden Verespatakon is mintegy 500 helyi lakos vonult utcára, ők a beruházás megnyitását követelték.